jelenségek nagyon nagy sikert aratott a nézők terén, ezért úgy gondolták, hogy muszáj kiadni egy következő részt. Jött is hát a Para jelenségek 2, ami már nem volt akkora siker, de még hozott jó sok pénzt, ezért úgy gondolták, hogy mindenképp kell harmadik részt is készíteni. Kiadták a 3-at, aztán jött a 4. rész, és tavaly pedig 2015-ben kiadták a Para jelenségek 5 című filmet, és ez az, amivel ma mi foglalkozni fogunk, bár tudom, kicsit késő már, mivel már nagyon nem mostani a film, de egyelőre nincs is olyan film, amit még tudnánk kritizálni, mert a legelső filmek azok legfeljebb 8-án fognak kijönni, január 8-án, ami még nem most lesz, ezért választottam ezt a filmet, úgyhogy akkor nézzük, hogy mi a véleményem róla. Nézzük a film sztoriát. Na most a film sztoria nagyon röviden annyi, hogy van egy újdonsült család, aki egy új házba költözik, és ugye ezt a házat is megszállja Toby, az ismeretlen lény, vagy az ismeretlen démon. És ugye itt is elkezdenek zajlani a paranormális jelenségek, ledől a szekrény, a tévé leesik a helyéről, ugye hát a legfélelmetesebb részei az éjszakai jelenetek, amikor a kamera veszi a dolgokat. És a végére Toby az egész családot kiírtja. Na most ez a film horrornak adja el magát, de hát egyáltalán nem horror. Semmi ijesztő nem volt benne, de jó, egy-két jelenetet leszámítva, de azok se voltak igazán ijesztőek. Látszik, hogy a stúdió minden pénzt, amit csak lehet, ki akar csikani, és lehet, hogy ennek még lesz 6. része, és pedig én elmondom a véleményet, ez egy szarfilm volt. Szerintem egyedül az első és maximum a 3. része volt a paranormális jelenségeknek ijesztő és horror műfajnak mondható. Ezek már egyáltalán nem azok, ezt maximum a fanok nézik meg, és még ők is csalódni fognak benne, mert ez már nem jó film. A filmnek rendesen voltak olyan jelenetei, amikor ott hagytam rendesen a tévét, és nem érdekelt, és nem néztem. És ez a szétcsócsált dolog, hogy ez a hirtelen kiugrik valami innen, előbukkan valami onnan, így akarják az embert megrémíteni, hogy legalább legyen valami benne, valami kis horrornak mondható dolog. De nem, ez egy gyerekek, ez egy nagyon rossz film. És még talán a legkisebb a legjobb benne, szóval, hogy a kislány még legalább alakított is valamit a filmben, és még talán ő volt a legjobb mindenki közül, de sajnos ez már nem menti meg a filmet. A stúdiónak el kéne azon gondolkozni, hogy erőltesse még ezt, vagy szerintem már inkább abba kéne hagyni. Egyedül az első rész volt jó, ennek nem kellett volna folytatást csinálni, meg még talán a 3, a 2 és a 4, meg ez a külön kiadás, amit csináltak, hát ez egyszerűen borzasztó. Egyszerűen tényleg már nem tud ijesztő lenni, és egyáltalán nem ijedtem még egyszer sem. Nagyon untam a filmet, nagyon bén a film. Tényleg szerettem volna még ha rossz a film is, egy összeszedett kritikát csinálni róla, de egyszerűen erről nem lehet, mert ez egy rossz film és kész, és nem tudok róla mit mondani. Csak annyit tudok javasolni, hogy a stúdió ne erőltesse tovább, mert ebből már nem lesz jó, ebből már csak borzasztóbb és borzasztóbb folytatásokat fog szülni. Én már a helyükben abba hagynám, rég abba hagytam volna. Az első rész elég volt minket megrémíteni, nem kellett volna ennek ennyi folytatást csinálni. Még ha lett volna ötletük valami más, amivel még jobban hozzá tudnak nyúlni, hogy jobb legyen még a második, már jobb legyen, mint az első rész, akkor azt mondom, hogy oké, de így nem, hagyjátok gyerekek. Úgyhogy nektek is csak azt tudom tanácsolni, hogy ne nézzétek meg, úgyhogy aki akar, az inkább keressen valami mást, és hiába folytatás, ne nézze meg, ez egy nem méltó folytatás, ennyi. Ha pedig értékelnem kéne, akkor egy 3 egész pontot adnák rá szánalomból a 10. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy megnéztétek, további szép napot, és jövő héten már egy 2016-os új filmkritikával jelentkezünk, 2016-os filmmel, úgyhogy köszönöm szépen, hogy megnéztétek, szép hetet nektek, addig is. Sziasztok!